éve ezen a napon mi történt? Lent találkozunk, addig még járok egyet. Mesélj nekem erről az esti játékról. Ezel úr, erre tessék! Leghátul van egy külön terem, ott fogunk játszani. Jön egy Ráhmi nevű ember. Vele igazából nincs gond. Viszont Bulgár is benne van a dologban. Őt elég jól ismerem, kemény dió. Elmondom majd, hogy mire figyelj. Kellemes estét! Nagyon köszönjük. És persze Cengiz. Ők a legjobbak. Nálam is jobbak. Ne viccelj már. Nálad senki nem jobb ezen. Akkor forgatod a gyűrűdet, amikor hazudsz. Miért tenném? Nem értem. Ejsan is beszokott ülni. Néha. Ha nagy a tét, általában beszáll, vagy ha mondjuk érdekli valamelyik játékos. Hogy nézek ki? Jó képű vagy, gazdag, elegáns. Isztambul, 1997. Ali bátyám, elmehetnék ma egy kicsit korábban? Miért is? Megígértem Ejsannak, hogy elviszem valahova. Cengiz mondott tegnap valamit. Lehet, hogy igaza van? Tényleg komolyak a szándékaid? Tényleg. Ennyi kis bajtás, elkötelezni magunkat már ilyen fiatalon. Tény és való, hogy ez az Ejsan szép, meg csinos, de ebben a korban vergődni gyerekkel, asszonnyal. Ne légy bolond! Ali bátyám, én ebben a lányba szerelmes vagyok. Látom, mindjárt elsírod magad, de most inkább ne borulj a nyakamba. Tartsd! Egy nap úgyis megőrülök, és úgy itt hagyom ezt a mocskos helyet is, a pinty. Meglásd! Jó munkát! Szevasz, Olgun! Mi újság, mester? Meg vagyunk, fiam. Öcsi, menj, cseréld le az olajat a kocsiban. Ha a kezem meg is áll, a lábam soha. Te meg mit röhögsz? Mi ennyire vicces? Bocs, semmi olyasmi. Még új gyerek vagy, mi? Akkor meg pláne ne röhögj a képen.